Jakari. Jakari, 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 a bátor kis indián száguldozik póni lován. Jakari, és kismendörgés, Jakari, és kismendörgés, vágtat vele, mint a szél, az állatok nyelvén is beszél. Jakari, Jakari, Jakari. Az első vágta. Gyerünk, kismendörgés, mi nyerünk! Yahoo! Yeah! Gyorsabb a villámcsapás! Fogadok a legszebb farkasfogamban, hogy én érek először a vízmosáshoz! Hé, kismendörgés! Nagyon közel van már a vízmosás, nem kéne lassítanunk? Kapaszkodj erősen, Jakari! Minden rendben, Bölénszem! Bölénszem! Mondd, nem esett bajod? Jól vagyok, nyugalom. Én nyertem, sikerült, és átugrottam a vízmosáson. Hú-hú! Átugrattál a vízmosáson egyedül? Sikerült, én vagyok a legbátrabb. Szóval te vagy a legbátrabb, ugye? Hú-hú! Hé! Veszíteni is tudni kell, Bölénszem. Legközelebb bebizonyítom, hogy jobb vagyok nálad. Áh. Ó, jaj, már kora reggel forra vére. Bárcsak én is fiatal lehetnék. Még önuralmat kell tanulnia, de egy nap lehet, hogy ő lesz a valaha élt legnagyobb szíjúharcos. Menjünk is, mendörgés! El kell jutnom a hegyekbe, de gyorsan! Gyerünk, siessünk! Bölénszem le akar győzni engem, de megmutatom neki, hogy én vagyok a legbátrabb. Gyerünk! Gyerünk is, mendörgés, menjünk! Nem tettem teljesen egyértelművé, hogy semmi kedvem futkározni. Hé! Hát ez meg mi volt? Megparancsolom neked, hogy induljunk! Eddig azt hittem, hogy tökéletesen érted, amit mi állatok beszélünk. Akkor miért ülsz fel a hátamra?
Mondd, nem hallottad, mit mondtam? De kismennydörgés! Kismennydörgés! Állj meg! Gyere vissza! Nagysas! Kismennydörgés elment, segíts megkeresni őt! Tudom, mi történt. A vadlovak régen nem voltak a Sioux indiánok barátai, Jakari. Ám szerencsére azzá váltak, és ezért kell most nagyon odafigyelni, hogyan bánsz velük. Tudom. És most mihez kezdjek, Nagysas? Majd rátalálsz a válaszra. Vakonda neked adta a képességet, hogy értesz az állatok nyelvén, használd fel a jóra. Nagyon szeretném, hogy hazajöjjön kismennydörgés. Ehhez nem csak a szavaira kellene odafigyelned. A szívében rejlő dolgokat is értened kell. Ne erőltesd rá azt, amit nem akar. Kismennydörgés szabad, Jakari, mint minden más élőlény ezen a földön. Most aludd ki magad. Az éjszaka meghozza a választ, amit keresel. Jakari! Figyelj oda, hova lépsz, fiacskám! Jakari ma reggel más, mint amilyen lenni szokott. Jakari, mit szólnál egy visszavágóhoz? Most nem lehet, meg kell keresnem kismennydörgést. Szüksége van rám, és nekem is rá. És velem mi lesz? Villámcsapás, segítesz nekem megkeresni kismennydörgést? Ott egy vadló! Gyerünk, kapjuk el! Senki sem veheti el tőlem a szabadságomat, főleg nem ez a két pernahajder. Nyugalom, sikerülni fog! Ez hihetetlen. Nincs még egy ilyen ló. Megérdemli, hogy szabad legyen. Hagyjuk, hadd menjen útjára. Jó utat, bátor Mustang! Kismennydörgés! Látod azokat a patanyomokat? Ezek biztosan az ő nyomai. Biztos átugrott a másik oldalra. Nekünk is ugranunk kell, villámcsapás. Nekem ez nem fog menni, Jakari. De miért nem? Ezt a vízmosást csak egyetlen ló képes átugrani, és az nem én vagyok. Csak kismennydörgés képes erre. De villámcsapás, megígérted, hogy segítesz. Az embernek nagyon kell figyelnie a lovára. Ne kényszerítsd olyanra, amit nem akar. Igazad van, villámcsapás. Egyedül kell mennem. Sok szerencsét, Jakari. Légy nagyon óvatos!
Szóval nem láttátok errefelé? Úgy tűnik, mintha nem értenének engem. Fekete és fehér, aranyszínű sörénnyel. Elég alacsony, mert póniló. De ez ne tévesszem meg, mert erős és nagyon-nagyon bátor. Nagyobbat ugrik, mint bármelyik ló. Átugorja a vízmosást is. Sokkal gyorsabb, mint villámcsapás, és ő a legjobb barátom. Kövess engem. Azt hiszem, tudom, hol lehet kismennydörgés. Tudod, hogy hol lehet? Dühös rám, mert megbántottam. Azt hittem, én vagyok a legjobb, de csak vele együtt nyerhettem. Ő a legeslegbátrabb ló, és Nagy Sasnak igaza volt, jobban oda kell rá figyelnem. És neki is ugyanezt mondanád, ha esetleg itt állna melletted? Hát persze, hogy ezt, és még sok minden mást is. Megígérném neki, hogy többé nem kell olyat tenni, amihez nincs kedve. Ő a legjobb barátom az egész világon. Elmondanám, hogy örökké számíthat rám, és hogy nagyon hiányzik nekem. Ezt mind elmondanám. Kismennydörgés, annyira hiányoztál! Nem tudtam, hogy te vagy abban a sárgúnyában. Vettem egy kis sárfürdőt. Így nem ismertél fel? Oh! Nagyon hízelgő dolgok voltak, amiket a többieknek mondtál. Tényleg? És hazajössz velem, Kismennydörgés? Igen. Nagyon hiányoztál nekem, Jakab. De jó, akkor irány vissza a táborba, gyere! Elnézést, Kismennydörgés, van kedved oda menni? Hát persze, hogy van. Hurrá! Kismennydörgés, olyan, mintha most fektetnénk együtt először! Jihá! Magyar hangok. Cető Ádám, Karácsonyi Zoltán, Ungvári Zsófi, Molnár Levente, Berzsenyi Zoltán. Gyártásvezető Gömöri Viktória. Magyar szöveg Bogdán László. Hangmérnök Jung Norbert. Szinkronrendező Gömöri V. István. A szinkron a Subway stúdióban készült.